Sziasztok! A mai adásban Zvara Dorottya fogja bemutatni autóját. Ha ismer esetleg a név meg az autó, nem véletlen. Kedves Dori, milyen autóba is ülünk? Szia Gábor! Egy BMW i3-asban ülünk, ez egy 94 amperórás autó. Sötét kék, azt most nem látják még a nézőid, de majd biztos fogsz olyan képet csinálni. Hát így első körben ilyen autóban ülünk. Nagyon jól felszerelt, nagyon sok minden van benne. Szerintem a képeken is látszik, az egyik kedvencem azok a szuper türkiszkék biztonsági övek. De nem csak esztétikai, hanem tényleg olyan felszereltség is van benne, ami mindennapi vezetést megkönnyíti. Nem, nagyon sok minden van benne. Mióta használod ezt az autót? 2,5 éve, majdnem 2,5 éve, 2022. januárjában vettük. Gyakorlatilag nekem, hogy én ezzel járjak dolgozni, én nem megyek olyan sokat nap, mint nap. És hát igazából nagyon szeretem, mindennapos használatban van, néha cserélünk Szabolcssal, de általában én használom. Akkor gyakorlatilag mondhatni, ez neked az első villanyautód? Abszolút, ez az első villanyautóm, igen. És én hallottam olyasmit, hogy neked először nem tetszett ez az autó. Ez igen, még amikor megjelent, tehát ez nagyon régen, amikor megjelent ez a formavilág, maga a i3-as, akkor nekem ez ilyen, de van egy olyan fogalom, amit nem szoktak érteni, de én ezt ilyen buborék autónak tartottam, hogy ilyen magas is, meg kívülről ilyen rövid, hogy nem szép, nem csúnya, nem tetszett, meg olyan nagyon futurisztikus volt, és most már ugye utolérte a kor, ezelőtt az autó előtt nekem egy SUV-om volt, egy Ford Kugám volt egyébként, ami még ennél is magasabb, meg hosszabb, rövidebbnek, nem rövidebb, hosszabb, de hogy formavilágra viszont hasonló, mint ez, és ahogy így teltek, múltak az évek, és az embernek szerintem hozzá is szokott a szeme ehhez az i3-ashoz, mert nagyon régóta van, és nagyon sok fut Magyarországon. Már nincs vele bajom. Nem ezt tartom a világ legszebb autójának, meg ne kérdezz, hogy mit, mert nem tudok rá válaszolni, de hogy szerintem szép. Hát az adék, hogy neked tetszett. Na, szeretem. Kívül, belül autóformájú autó, tehát hogy vannak rajta gombok, tehát hogy tényleg mindent be lehet állítani, kormányról is nagyon sok mindent lehet vezérelni. Ami kicsit nehezebb volt megszokni, az gyakorlatilag a, hát mondanám váltónak, de a kapcsolója, hogy előre, a menet kapcsolója, hogy előre-hátra, hogy megyek, mert ugye az i3-asokban nagyon különleges helyen itt a kormány mögött van. Azt nehéz volt megszokni, de alapvetően viszonylag gyorsan egy-két hónap alatt hozzászoktam, és nem lehet tőlem elvenni, tehát hogy nagyon-nagyon megszerettem. Ragaszkodsz hozzá a közeg szerint. Igen, nemrég szó volt róla, hogy valamelyik autót le kellene cserélni különböző praktikussági okokból, és hát én ragaszkodom az enyémhez, úgyhogy nem ő nyert. Hogy nem engeded? Nem, tényleg. Én azt gondolom, hogy nagyon árértékelemi jó áron vettük, arra a célra, amire én használom, arra szerintem nem hiszem, hogy találnánk jobb verziót, jobb választást. És akkor hol is használod ezt mennyire? Ha Lesztel kell lakom, és Érden dolgozom, tehát gyakorlatilag egy napi 40, maximum 50 kilométer, de annyit se megyek egyébként vele. Néha van, hogy ügyfélhez járok tárgyalni, akkor még egy ilyen plusz 10-20 kilométer belemegy egy nap, de alapvetően én munkába járásra használom. Ritkán előfordul, hogy egy rendezvényre, akár vidékre megyek, vagy messzebbre megyek, de alapjába véve én abszolút hatótávon belül használom. Körülbelül nem mész kívülre? Nem igazán. És amúgy te választottál ezt az autót, te szerettél volna i3-at, vagy ez praktikussági okokból alakult? Nézegettük a villanyautókat, amikor megszületett a döntés, hogy akkor a dízelautót cseréljük le egy villanyautóra. Sok felmerült, és igazából a Leaf-fel vetekedett, hogy most Leaf-et vegyünk, az új Leaf-et, mert a régi nekem nagyon nem tetszett. Igen, sokan nem tetszik, sajnos. Vagy az i3-as, de akárhány szempontot felsoroltunk, mindig az i3-as, i3-as győzött, és amikor találtunk egy nagyon-nagyon korrekt használt kereskedőt, egy használt autókereskedőt, aki kifejezetten i3-asokkal is, meg BMW-kkel foglalkozik, ott volt, nem tudom, 15 az udvarába i3-as, tehát ugye a bőség zavara volt, és a végső döntést az két autó
közül hoztuk meg. Az egyik az nyilván ez az autó volt, a másik pedig egy olyan autó volt, amiben konkrétan 9000 kilométer volt csak. Viszont az egy alapfelszereltség volt. Tehát ez a felszereltség, ez a, azt hiszem, hogy Lodge-nak hívják ennek a felszereltségnek a nevét. Ebben nagyon sok minden van. Tehát, hogy nekem ezek az ülések például, hogy ilyen szövet meg bőr kombi, ez tök jó az alapfelszereltségében, hogy ez a szürke van, aminek itt oldalt van egy kék színű csíkja, meg ebbe világos a kormány, az egész autó világosabb, van ott egy ilyen bambuszbetét a kesztyűtartó fölött, ebbe van tolatókamera, hát sokat nő vagyok, és szeretem a tolatókamerát. Nem azt mondom, hogy nem tudok tolatni, mert betolatok én mindenhova olyan autóval is, amin nincs kamera, meg körbe van radarral, ezek nagyon praktikus dolgok, és hát a férjem is, meg az autókereskedő is nevetett azon az érvem, hogy ezen van ez a kézzel kinyitós, ez a könnyített zár funkció, hogy nem a kulccsal nyitogatod, hanem oda teszed a kezed, kinyílik, meg úgy is tudod bezárni, hogy nektek, pasiknak sokszor a zsebetekben van a kocsi kulcs. Én nekem meg a táskámban van, és ugye a női táskában csavarhúzótól OB tamponig minden van, valahol benne van a kocsi kulcs. Na most nekem az, hogy jövök az Aldiból nagy szatyrokkal, és keresgessem a kocsi kulcsot, na nem. Tehát ez egy nagyon érdekes, mert alapvetően ez nem egy drága felszereltségű extra, vagy nem egy drága extra, de nekem ez egy nagyon fontos hát, szempont volt, hogy oda megyek a kocsi, ott akkor oda teszem a kezem, és már nyitva van, ülök is befele. Igen. Tehát, hogy meg például van ez a dupla pici napfénytető, ezt egyébként lehet, hogy jobb is, hogyha elhúzzuk. Ez nekem nem volt szempont, tök cuki, meg tök szép, de ha van jó, ha nincs. Igen. Tehát, hogy így voltam vele. Nekem igazából a kamera, a tolatókamera, a körberadar, meg ez a, nem tudom a nevét, ez a könnyített bejutási lehetőség volt, ami fontos. De akkor szerencsére megkaptad is. Igen. Hát azt is néztük, hogyha a másikat veszük ebbe az autóba, azt hiszem ilyen 25 ezer, tehát ebbe se volt sok kilométer, volt, amikor vettük, de ha a másikat vettük volna, akkor is néztük, hogy mennyibe kerülne például a kamerát belerakatni. Igen. Átlagosan nálad mennyit fogyaszt ez az autó? Milyen stílusba vezeted? Az első válaszom az lenne, hogy igen, mert nem nagyon szoktam egyébként figyelni, és valószínűleg fogod is egyébként kérdezni, hogy mi az, amit nem szeretek az autóban. Ide kapcsolódik egy olyan, hogy ugye az i3-asnak van két kijelzője. Ez már a ráncfelvált verzió, a középső kijelzője, amire a Navi meg ezek mennek, az nagyobb, de ami a kormány mögött van, azon számomra nagyon kevés az információ. Tehát nekem az előző autóm, azon mindent láttál egyszerre. Tehát láttad a pillanatnyi fogyasztást, az átlagfogyasztást, láttad, hogy hány Celsius fok van, hogy mennyit mentél, az órákat, mindent. Ezen meg egy kapcsoló van, a kormány mögötti bajuszkapcsolóval tudod változtatni, hogy mit látsz. És én nagyon szeretem tudni, hogy kint hány fok van. Ez egy lehet hülyeség, de én szeretem. És én azt leginkább az van beállítva, de alapvetően egyébként, amikor ilyen legjobb fogyasztás, akkor ilyen 13,5-14 között, télen meg ez a 18 körül fogyaszt, szerintem. De ezt a kis autó lehet, hogy jobban meg tudnám mondani, mert tényleg őszintén nem szoktam nagyon figyelni rá. Hatótávot azt lehet, hogy jobban tudom neked mondani, az olyan, amikor nagyon hideg van, nagyon tél van, akkor olyan 150 körül, ilyenkor meg majdnem 200-at elmegy. Sőt, van, hogy 200-nál is többet, amikor jó idő van, és neki ilyen optimális időjárás van. És milyen stílus voltatod azt az autót? Ilyen nagymamás, vagy ilyen sportosabb, vagy a nyugis? Hát ugye vannak ebben ilyen fokozatok, eleve lehet állítani, hogy magát a vezetési stílust is, ugye van a comfort mód, van az eco, meg az eco pro. Hát nálam comfort módban van, tehát a kvázi legtöbbet fogyasztós verzióban van. Nekem azt gondolom, hogy nem vészesen nehéz a lábam, de dinamikusan vezetek. Szóval, amikor megkaptam az autót, akkor még nem érdekel, hanem Budapesten dolgoztam. Hát eléggé élveztem azt, hogy az ilyen kétsávos piros lámpásoknál, ha én vagyok az első, akármelyik sávban, akkor én leszek az első. Bárki is van mellettem, nyilván a villanyautó az versenytárs, de egyébként gyorsulni, meg ilyeneket nem szoktam, az nem az én stílusom.
de azt nagyon-nagyon élvezem, élveztem az elejétől fogva, hogy lehet vele megindulni, dinamikusan menni, de abból, hogy így próbálgassam, tesztelgessem, meg így mindenkinél én vagyok a gyorsabb, ebből azért egy két hét után megjön az ember szerintem. Megunja. Igen, de egy dodge-em, tehát, hogy így mész, és megy, és nem tudod meg, tehát, hogy igen, így megy. Azonnal van nyomatékolóerő. Igen. Hogy elindulsz a pirosnál, és ma pont volt egy szitu, mert be kellett mennem a városba, egy motorossal álltunk együtt, és az én sávom megszűnt. Uh-huh. Láttam, hogy meg fog szűnni, de hogy nem kezdek el egy motoros legyorsulni, meg veszélyes is, meg stb. Úgyhogy a motoros meg én körülbelül egy tempóval mentünk, ő szépen elhúzott, és én belenyésztem a visszapillantóba, hogy a többiek meg sehol nem voltak még szegények. Igen. De hogy ebből tényleg megjössz, abszolút jól vezethető, jól használható, nagyon biztonságos autó. Jó. Gondolom a hatótáv elégedett vagy, mivel nem nagyon jársz hatótávon kívül, akkor ezen probléma neked. Abszolút elégedett vagyok. Ha így visszagondolok az elmúlt 2,5 évre, akkor 2 eset jut eszembe, amik kellett töltenem, mármint, hogy nem otthon töltöttem. Az egyik egy esztergomi kirándulás volt, de nagyon jó volt, mert a szálloda parkolójában volt ingyenes töltő, úgyhogy ott tudtam tölteni. A másik meg egy nagyon kalandos, ez egy december 5-ei, egyébként pont a születésnapomon, mentem egy kacsáért, és hoztam föl vidékről Budapest környékére hozzánk halásztelekre. Igen, akkor hazafelé meg kellett állnom tölteni, akkor monoron kellett keressek egy töltőt, ahol kellett töltsek, mert akkor nagyon hideg volt, és nagyon... Nem voltak optimálisok, igen, arra a túrára a körülmények, de egyszer volt ilyen a 2,5 év alatt, és ugyanúgy hazaértem, csak egy 20 perccel később. Igen. Applikációs helyes van az autónak, használod? Igen, van. Én arra szoktam használni, megnézem, hogy milyen töltöttsége van az autónak, mert hogy nekem így nem mindig van így az eszembe, hogy megyek, és akkor hazaérek, és akkor most húbaszos kell letölteni, vagy nem. Tehát, hogy ez az egyik, amire szoktam használni. Másik meg, hogy leginkább télen, mielőtt elindulok, azelőtt bekapcsolom az állófűtést. Igen, hát ez egy fantasztikus dolog. Bár egy autóba beszáll mégis. Igen, én nagyon fázos vagyok. Tehát, hát a nők nagy része, igen, általában. Igen, én rendszeresen azt nagyon szeretem, azt használom. Az időzített fűtés, az nincs csak beállítva, mert nem mindig ugyanakkor indulok. És akkor inkább én szeretem. Megnyomok egy gombot, és kész. Tehát, hogy visszajelzi, hogy sikeresen elindítva, és akkor gyakorlatilag egy 10-15 perc egyébként, amíg befűt télen. Nyáron ezt általában elfelejtem, mert nyáron is lehetne hideg autóba beülni, de nyáron valahogy ezt elfelejtem, de nyáron engem sokkal kevésbé zavar. Tehát, hogy pikpak lehűti, nagyon jó kis klímarendszere van, pont nemrég volt átnézve, klímagáz, minden is. Mondták, hogy tökéletes, úgyhogy nem volt vele semmi. És magát a központi rendszert mennyire használod, vagy mennyire kényelmes neked vagy? Központi rendszerét nem használom sokat. Alapvetően Apple CarPlay-t használok. Az is ebbe a felszereltségben benne volt, a másik egyébként nem. Arra használom, hogyha valamiért vagy nem akar csatlakozni az Apple CarPlay-hez, mit tudom én, havonta egyszer van ilyen, hogy manuálisan kell őket összekötni, menübe rámegyek, és akkor 10 másodpercet körülbelül összeköti saját magát a telefonnal, meg ha valami hibát írt, tehát hogy volt olyan, hogy sajnos volt már defektem az autóval, és akkor látod a kis felkiáltóes háromszöget, és akkor meg a járművemnél ott a menübe ott van, hogy mi baja van, meg van benne ilyen keréknyomás ellenőrző rendszer, és akkor azt tudod ott újraindítani, mérni, meg stb. Úgyhogy ha valami extra van, akkor szoktam a saját rendszerét egyébként nem annyira használom. Nekem az Apple CarPlay az mindenre jó. Vét szoktam, YouTube Musicot szoktam, ezeket. Én szeretek zenét hallgatni. Amikor meglett az autó, akkor nagyon sok én nem hallgattam benne semmit. Mert hogy így hallgattam a csendet, hogy nincs zaj, hogy semmi hangos nincsen. Viszont reggelente, amikor megyek a munkába, akkor engem feltölt az, hogyha van valami jó zene. Azért ennek egy jó kis hangrendszere van. Van, igen, ez a Harman Kardon, igen, az, igen, ott Harman Kardon rendszere van. Jól szól, szeretem. Zenész vénám is volt régen, csellóztam 11 igen. évet, úgyhogy szeretem, hogyha valami jól szól. Hát igen, akkor az elvárosban a dolog vagy. Igen, igen, de egyébként az előző autóm, meg a legtöbb autó, amit használtunk a családban, mindegy nagyon jó zenéje, zenerendszere volt.
Az fontos. És tudnál valamit mondani, mi az, amit nem szeretsz ebbe az autóban, megváltoztatnál, vagy? Van egy olyan, amit hiányolok belőle, annak ellenére, hogy magas felszereltségű az autó, nekem a kormányfűtés az hiányzik. Nincs benne kormányfűtés. Nincs benne kormányfűtés. Nem csináltak az i3-osokba kormányfűtést. Ez meglepő. Egyébként, mivel van benne ez az előfűtési lehetőség, annyira nem zavaró, de attól még azért a kormány az úgy hidegebb. Ez egy olyan dolog, hogy ez a legnagyobb problémám az életben, meg az autóval, és akkor abszolút elégedett leszek, mert tényleg ez, szerintem ez egy ilyen, ma már egy nagy, magas felszereltségű autó, de szerintem alap, hogy van benne kormányfűtés, az ülésfűtését nagyon szeretem, az jó hűtés, az nyilván nincs benne, de egyébként szövet engem a bőrülésű autóknál szokott inkább zavarni nyáron, hogyha igen, nincs benne hűtés, mert az ember beleragad az ülésbe. Igen, igen. Amit említettem még, az a, hogy a műszerfal egy kicsit ilyen buta, kvázi, hogy nem lehet rajta sok mindent egyszerre látni. Én azt nagyon szerettem a Kugában. Igazából talán ennyi. Az is ilyen megszokandó dolog volt az elején, hogy a hátsó ajtó másik irányból nyílik, mert én általában, hogyha vásárolok, akkor nagyon sokszor nem a csomagtartót használom, hanem a hátsó ülést nyitom, és dobom be a dolgokat. És ezt most már így be kell kalkulálni, de ez is csak megszokás kérdése, hogy úgy álljak meg, hogy biztonsággal ki tudjam nyitni az első ajtót, és akkor utána tudom ugye nyitni a picike kis, ekkora kis hátsó ajtót, és akkor bepakolok. Csomagtartója szerintem egyébként picike, de mivel én majd, hogy nem legtöbbször egyedül használom az autót, egyetlen egy olyan bevásárlásom volt, amikor tényleg vizeket, meg mindent vettem, hogy nem fértem be a csomagtartóba, és akkor kellett amúgy is hátra is pakolni. Egyébként én elégedett vagyok, szeretem az autót. Abszolút. És van valami kifejezetten, ami nagyon tetszik ebbe az autóba? Igen. A kék dolgok. Én nekem a kedvenc színem a kék, azon belül is ez a türkizes dolog. A biztonsági öv kívül is van egy pár ilyen plusz kék dolog, ugye maga az elektromosságnak, az elektromos autózásnak lett a színe ez a kék, itt ugye itt a kormányban is van, nem csak a BMW logóban, mert abban a labor is van, hanem körbe. Egyébként a loft felszereltségben ott ez a csík, amit a kormányban van, ez a díszcsík, az sem ezüst, hanem abban az kék. Az az egy, ami abban jobban tetszik. Egyébként ez a fa berakás is nagyon-nagyon szép. Különösebben más szerintem így extra nincsen. Egybe van, rendbe van, sokkal nagyobb egyébként, mint ami ennek tűnik kívülről. Tehát kívülről egy ilyen kis Dodge-nek, egy kis autónak tűnik, és bejössz, és megnézed, hát azért odébb van a hátulja. Igen. Nyilván nem egy SUV, de arra, amire én használom, arra tökéletes. És van esetleg elképzelés, mi lesz a következő autó ezután? Vagy még annyira nem gondolkoztál ezen? Nem, nekem ez jó. Tehát, hogy amíg én kvázi arra használok egy autót, amire most használom, nekem nem kell más. Akkor tehát, nincs hogy... egy, hogy most egy államautó, amit esetleg szeretnél? Nincs. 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 Nekem nagy szívfájdalmam, hogy a Lexus az nem gyárt olyan villanyautót, ami felvenni a versenyt. Ez nem, nekem a Lexus volt az egyik kedvenc márkám régebben, de nincs, tehát hogy most abszolút nem gondolkozom ezen, hogy mire cserélném le, ha lecserélném, ha nem cserélem le, tehát hogy pont mondjuk én a te felhasználásra, akkor igen, mondjuk azt hozzáteszem, hogy én ragaszkodós vagyok, tehát hogy én a Kugával is nagyon sokáig úgy voltam, hogy legjobb autó, de hogy cseréljük le, nem cseréljük le, de aztán úgy hozta az élet. Tehát hogyha úgy hozza az élet, akkor lehet, de jelenleg ez így nincs a pakliba. Ha eljönne, akkor majd átgondolnánk ezt is. Szeretem egyébként a nagy autókat, tehát hogyha valamerre menni kell, akkor én inkább a nagyobb felé megyek. Akár a Szabolcsnak az autója, meg tényleg a nagyobb autók azok, amik nekem inkább szoktak tetszeni. Akkor talán fősz, mint általában a nagy autóktól? Hogy... Nem. Mert van benne, legyen benne tolatókamera, és akkor tudok parkolni. Az meg, hogy most van hely, nincs hely, aki keres, azt talál. Tehát, hogy a városban valószínűleg nehéz parkolni nagyobb autóval, de Ford Ranger-rel is jártam a városba. Volt is bajom, amikor a West End parkolóházba be kellett menjek.
De bementem, kicsi és kijöttem, szék. És egyben van az autó, reméljük azóta is már a másik tulajdonosnál. Mm. Tehát, hogy nem vagyok egy félős típus, meg volt szerencsém ahhoz, sok autót ki tudtam próbálni. Tehát volt többször olyan, hogy csereautót kaptunk, még a dízelautó helyett, amikor szervizbe volt olyan, hogy megleptük magunkat egy hétvégére egy kölcsönautóval, ez legyen akár egy Mustang, akkor akár egy Mazda, az a picur, nem tudom a nevét. MX-5? Az. Igen, tehát hogy és ezeket volt szerencsém kipróbálni, és tehát hogyha nekem az a feladat, hogy akár édesanyámnak az autójába üljek be, ami egy váltós autó, akkor beülök és elvezetem. Mm. Jó, lehet, hogy 3 perc után fog eszembe jutni, hogy kettesbe kéne felkapcsolni, de mindent el lehet vezetni, szerintem. Aki tud vezetni, az elvezeti. Igen. Köszönöm szépen, hogy bemutattad az autódat. Nagyon szívesen. Ez a videó ennyi lett volna. Ha tetszett, nyomjatok el egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk a következő videóba. Sziasztok! Sziasztok!